Az Óbecsei Szociális Központ keretein belül működő napközi otthon dolgozói a felhasználókkal és az önkéntesekkel együtt immár harmadik éve jelmezbált szerveztek a farsang alkalmából. Egy pogány eredetű szokásról van szó, ami ma a keresztények körében a húsvét előtti nagybőjt kezdetéhez köthető. Ezzel a szokással ünnepelték a nap kultuszát, a tavasz érkezését, azaz a tél és a tavasz harcát. Ezzel szeretnénk ezt a téli időt kicsit rendbe szedni, hogy mielőbb megérkezzen a szebb idő, a tavasz, hogy minél több aktivitást szervezhessünk a szabadban, mert bármennyire is jó benn, ha kimehetünk a szabadba és barátkozhatunk másokkal, akkor még jobban érezzük magunkat. Nagyon boldogok voltak és nagyon törekedtek, amikor saját jelmezüket készítették. Voltak, akik otthonról hozták a jelmezt, és voltak, akik itt a volontőrökkel és a dolgozókkal együtt készítették el azt, de mindannyian együtt élvezték ezt a munkát. A zenés-táncos jelmezes mulatság 17 óráig tart, és hogy mit találtak ki az óbecsei kreatívkodók, és hogy hol találták meg az inspirációt a jelmez elkészítéséhez, azonnal kiderül. Én teknős vagyok. Esőfelhők vagyunk, amelyek mozognak, és esik az eső belőlük. Esőfelhő vagyok. Én jósnő vagyok, előre látom a jövőt, jósolok. Holnap például szép idő lesz, napos és meleg lesz. Én még vagyok, Nikolina pedig Katica bogár. És mi ketten várjuk a tavaszt. Én jelzőlámpa vagyok. Ti ketten mik vagytok? Én nem anya Mátics vagyok. Én vagyok a rock'n'roll. Én sportoló vagyok, súlyokat emelek. Péro, de csúlyan most állsz, ti mi izgledes? Péro, te mi vagy? Úgy nézel ki, mint egy szobafestő. Az vagy? Igen. És mi a kollégád? Ő a mester. Én nagyon kreatív voltam, én volontőr vagyok. Én mester vagyok, Harisnyás Pippi vagyok, japán lány vagyok. A napközi otthon dolgozói és önkéntesei bejelentették, hogy 10 nap múlva a központban Óbecse hölgy lakosainak egy kis meglepetéssel készülnek. Ellenőriztük, hogy miről is van szó. A hagyományos március 8-ai virágosztásról van szó. Ezek után társas játékhetünk lesz, majd a májusi játékokra készülünk. Ön is jelmezben van. Minek álcázta magát? Vitéz vagyok.